Sziasztok, Márton vagyok, és hát akkor folytassuk ezt a filmkibeszélősdit. Nos, azt ígértem az előzőnek a végénél, hogy megnézem a Meg 2-t, meg a kivert kutyákat. Nos, a kivert kutyákat nem néztem meg, ugyanis amikor van a vetítés, az ilyen elég későn van. És ezért helyett megnéztem kettő más mozifilmet, az egyik a Meg 2, az persze megmaradt, meg a Gran Turismo. Nos, sokan nem akarok ezekről a filmekről mesélni, mert általában, amíg történik a képernyőn, az ott kb. Mindent elmagyarázni, ugye nem is tudom mit hozzáfűzni, de megpróbálom maximum kihozni. Szóval ez egy ilyen rövidebb kibeszélés videó lesz, de legalább annál hamarabb tudok esni rajta. Oké, akkor Gran Turismo. Nos, bevallom nektek, én a Gran Turismo játékokkal nem játszottam. Tudom, hogy eléggé nagy hírük van, és hogy élményt nyújt, meg hogy japán játék, meg megpróbál lehető legrealisztikusabban feltűnő lenni, mert abban a szemszögből, hogy a versenyen az élményt átadják a lehető legtöbb pontossággal, hitelességgel. Egy ideig én összekevertem a Gran Turismot a Gran Torino-val, vagy ha azzal nem is, de a régebbi Gran Turismo-ból például a kettő, ami beugrik így egyből képben, 2002-ből azt hiszem. Jó, a Gran Torino, hát oké, Gran, meg Torino, oké, tehát GT, de a lényeg annyi, hogy eléggé nagy franchise-ról van szó, ami az autójáték fanok között elég közismert név. Én Need for Speed-es voltam, jobban inkább az arcade játék stílus szerettem, és így ettől távol tartottam magamat. De miről szól igazából maga ez a film? Nos, ez egy játékadaptáció akar lenni, ugyanabban az ötletből igazából, mint ami ott volt az Uncharted-nál, hogy így Sony játékbemutató, de a lényeg annyi, hogy itt nem arról van szó, hogy van valami random karakter, aki konkrétan a játékban, valamelyik játékban van, legújabb Gran Turismo részben, hanem igazából csak annyi az egész játék, hogy van a főszereplőnk, Ian, azt hiszem ez a csávó neve, ő Walesben él, és hát neki ez az autós franchise igazából az egész élete, a nagy gyerekkori álma, hogy egyszer is egy ilyen autóban ülhessen, vagy hasonló versenyeket élhessen át. Édesapjának ez nem tetszik, ő azt akarja, hogy ilyen hétköznapi dolgot csinálja, egyszerű dolgokat, ne pedig ilyen videójátékokat, amik nem az ő idejére voltak jellemzők. És hát akkor azon, hogy van a Nissannak a szóvivője, fejese, képviselője, fogalmazzunk így, akik az ötletet támad, hogy mi lenne, hogyha beszélgetne esetleg a Gran Turismo-nak az alkotójával, hogy valódi pilótákat hoznának, vagy csinálnának a játéknak a játékosaiból. Tehát ilyen hatalmas nagy világszintű versenyről van szó, és aki megnyeri ezt a hatalmas futamot, és megkapja rá a benevezést, stb., az akkor emehet egy valódi pilóta edzésre. És a Lamborghini-nál talán, vagy a Ferrari, azt hiszem inkább Lamborghini, igen, Lamborghini-nál ott van a David Harbour, aki eléggé összevesz az ottani emberekkel, főleg a fiatal versenyzővel, aki végtelenül gonosz, tényleg ilyen nagyon narcissikusan beképzelnek van ábrázolva, tehát vele egy összeveszik, és kapja az értesítést is, hogy hát a Nissan fejestől mi lenne, hogyha ez a David Harbour lenne maga a mentor, a kiképző, aki felkészíti ezeket a fiatalokat. Neki ez nem tetszik, mert a videójátékról van szó, meg hogy ki az, aki ilyen kamu dolgokból akar valódit csinálni, de miután összekapott ezzel a sráccal, nem a Nissaноsokkal, a Lamborghinisekkel, akkor utána elvállalja a melót, és hát akkor nagyon grumpy, nagyon mérgesként és tiszta gyűlölő undorból elkezdi ezt az egészet csinálni, és végül a főszereplőnkkel, Jannal összehaverkodik. És egy ilyen apa-fia viszony alakul ki a kettő között kapcsolat, amit rohadt szép megnézni. Az egész film alatt én azt éreztem, hogy egy ilyen Top Gun látnak autókkal, már az előzetesben is leesett, hogy ez ilyen nagyon epik akar lenni, nagyon látványos, mert mégis realisztikus, és kedvelhető karakterekkel. Nos oké, a Top Gun 1 az nekem nagyon nem tetszett, mert oké, 28-as éveket, de ha már ilyen nagyon klissés és nagyon sztereotíp 80-as évek módon, tehát nem tudom, kicsit ilyen álomképen mutat az egész, főleg, hogy a Top Gun 1-et azt eleve sokan propagandafilmnek tekintik, mert hogy az amerikai hadsereget annyira, vagy a légiát annyira összetartónak, meg
testvériesen ábrázolják, hogy az szinte már szürreális, de oké, annak az a lényeg, hogy hangulatot teremtse, az emberek esetleg érdeklődést mutassanak ki a repülők iránt. Aztán jött a folytatással, kicsit földözragattabbak voltak a karakterek, szimpatikusabbak, és ugyanezt csinálja ez a film is. Vannak a versenyzők, akik a közösségi médiában például már híresek, vagy pedig híressé válnak ezáltal a kiképzés által, és ahogyan a Jan is így. Ő az, aki ez a nagy kivétel, tehát ő ilyen magába fordult, introvert, és nagyon nincsen nyitottság az ilyen nagy világeseményekre, vagyis abban a szemszögből, hogy amikor interjút akar csinálni, akkor ilyen szorult, zavarodottá válik, de jól tud vezetni, és ez David Harbournak is bizonyítja, aki folyamatosan lenézi ezekben a kiképzésekben. A lényeg annyi, hogy neki is van múltja persze, hogy a haverjaival is szeret kocsikázni, ennek lesz egy kis problémája, ilyen magánéleti problémákat is mutat a film, de leginkább a versenyzésekre megy rá, meg a kiképzésre, és arra az útra, amin végigmegy. A filmnál az egy gond van, hogy igen, a PS-et sokszor reklámozza meg magát a játékot, de igaz a játék adaptáció, tehát utalgatni kell dolgokra, csak itt arról van szó, hogy folyamatosan a PlayStation reklámozza, hogy most már vedd meg a hangeffektekkel, a folyamatos játékbeli hasonlatokkal, de ami nekem nagyon tetszett az, hogy így mutatják az autónak a mechanikus részeit, hogy a kocsinak a motorjában mi van a belsejében, illetve az is, hogy mikor főszerep bele magát ebbe a versenyzésbe, akkor kialakul körül ez a HUD, meg így az autó egy köré épül, és rossz meg van csinálva. Megkapom egy apró képet, ahogyan modellezik az új járműveket a következő Gran Turismo játékhoz, és tényleg rohadt szép karakterfejlődés van benne, meg fontosan történnek a képsorok, látjuk, hogy a főszereplő pozícióra ugrik, meg hogy nem sikerül minden neki egyből, neki is építenie kell a tehetségére, meg a nyitottságaira, és fontos, hogy tapasztal egy jó, meg rossz értelemben, és azt, hogy ez olyan lesz kihatással ő rá, a mentorára, meg úgy magára a Nissanra is. Szóval összességében nagyon jó filmről van szó, nagyon szórakoztató, látványos. Meg talán az a baj, hogy a film szerintem rövid, még egy fél óráig tovább nézhettem volna, ez kicsit leült volna, lelassult volna, jobban ráment volna a párkapcsolati történetszára, esetleg a családi viszonyokra, de így is főszerep sok minden átmegy. És egy kis érdekesség, mivel ez a történet valószínűleg dolgoz fel, valós személyekről van szó, és versenyekről, az eredeti srác, az igazi Jan, ő konkrétan, aki alakította a versenyzőt, abból a szemszögből, hogy a kaszkadőröket, meg a versenyzés eredeteket vele vették fel, és mai napig is ebből él meg. A színészekkel úgy nem volt bajom, mindenki hozza a maximumot, az elvárandót. Nem tudom ki volt a srác, hogy főszerep alakított, de vele sem volt igazából semmi baj. Csak az, hogy a filmben a drámát az eléggé hamar elengedik szinte, mint hogyha egy listán ki lenne pipázva az, hogy oké, mert a szomorú része, akkor tényleg vissza az izgalmas versenyekre, meg egész szívmelengedő pillanatra. És ja, igazából ennyit erről a filmről. Nem azt mondom, hogy ez az év filmje, de kellemes meglepetés volt, és tetszett benne a rivalizálások, meg a verseny kimenetei, a drámai jelenetek, a balesetek is rohadt durán vannak megcsinálva, a zene is teljesen rendben van szerintem, és csak az, hogy egyszerűen a kliséket jól használja fel, nem éreztem a film alatt azt, hogy unatkoztam volna. Berzők azt is láttam a filmen olyat, amit máshol is már. De ez a lényege, és szerintem ez egy tök egyedi játékodaptáció. Ha egy kicsit kevesebb reklám lenne benne, akkor igazából ez a film szerintem mindenki imádná. Ja, szóval én sem mondok többet, szerintem megérte. És akkor itt van nekünk a Meg 2 az árok. Nos, az első filmre nagyon nem emlékszem. Jason Statham úszik a vízben, tengerjárókról többiekkel, kutatnak valamit, találnak egy ködréteget, azon átmennek és átúsznak, aztán jön a megalodon, és mindenkit megeszik, és egyre több jön elő a film alatt. És Stathamnek meg kell akadályozni ezt a nagy káoszt. Kb. Ennyi történt abban a filmben, szórakoztató volt, látványos volt, de a karaktere papírvékonyak volt, szinte csak azért volt benne, hogy legyenek, akik legyőzzék a szörnyet, vagy esetleg valaki, aki megnevetes a közönség, és legyen Statham, aki szintén kérdés karakter, de ő ezt jól tudja hozni, ő ilyen nagyon menő, kicsit magább fordul, de mégis egy profi alakról van szó, aki megpróbál a helyzetet nyugodtan kezelni, de ja, igazi B-filmről van szó, nagy költségvetéssel, agy nélküli mókára megfelelt. De mi a helyzet a folytatással, az árokkal? Nos, ez az a film, ami működik az újdonságok miatt, de amik a korábbi filmen működtek, azok nagyon elbújnak itt, szebb szóval.
lényegében arról van szó, hogy a film első része óta eltelt néhány év, és való Kínában van egy srác, aki befogadott maga az egy megalodont, és ha úgy nézzük, meg felnevelte magának, és tud vele valami úton kommunikálni, és meg van győzve arról, ezeket a vadállatok, ezek a hatalmas egy szábákat meg lehet olyan szeldíteni, amit nyilván Jason Statham nem szeret, és nem ért vele egyet. És ennek a srácnak van egy lánya, aki valamit engem nagyon emlékeztetett a Fekete Bárt 2-ben lévő Ironheartra, vagy hogy hívták azt a kis csajt, hogy így okoskodik, okos tojást játszik, nerd, és be nem fogja a pofáját, de itt legalább az tetem meg a kislány között kialakul egy a fajta viszonyrendszer, partnerség, ami miatt szimpatikus állít, nem lesz annyira unalmas, meg idegesítő, mint a film első felében. És hát akkor arról szól az egész történet valójában, hogy megint csak kutatnak a víz alatt, és ez azért van, mert hogy a cápa, ez a megalodon egyszer elszökik, és akkor vissza kéne olyan szerezni, vagy meg kéne találni, hogy merre lehet. Aztán megint lejutnak a ismeretlen régióba, ott a köd alá, ahol több megalodon volt, és itt jönnek az érdekességek az állatok kapcsolatban. Ők tulajdonképpen talán fognak több víz alatti élőlényt, illetve egy egész bányát, és igazából többi nem kell mondanom, nem egy nagy filmről van szó, de nekem kifejezetten tetszett ezzel a filmmel kapcsolatban az, hogy nem ugyanazt a filmet akart eladni, mint ami előzőleg volt, mert újdonságokat belerakni, meg az előzőnek a filmnek hangulat az ilyen izgalmas, meg poénos, én inkább mentek a horrorra, főleg a víz alatti mélység, tehát a filmnek az esve kb. Ott játszódik, buvárruhákban, meg tengergyárokban járkálnak, fedezik fel az új körülményeket, és elfogyja őket a feszültség, miközben láthatják ezek különböző tehetményeket. A filmkezdés is eléggé poénos. Kár, hogy a hangulatvilága az inkább kicsit ilyen komolyabban megy át, meg drámában, ami nekem tetszett igazából a víz alatti atmoszféra, ilyen futurisztikus dolgok, a filmben vannak nyilván áldozatok, ez egy szápás filmmel, vagy ilyen mély tengeri szörnyes filmmel, és van a filmben ilyen másodlagos sztori vonal is, lényegében ilyen bűnözőkről szól, ilyen subplot, rendben volt az is, meg igazából csak az, hogy nem akarta a film magát elsietetni, leült, várt, és ez nekem tetszett, hogy tényleg nem az volt, hogy ugyanazt csinál, mint az előző filmben, csak látványosabban, hanem van egy ilyen más iránt, ami meg akar közelíteni. Tehát inkább nem azt mondom, mint egy szörnyek, de lényegében az összes ilyen kihaltnak vélt teremtményt a víz mélységéből újra előhozni, vagy mi hasonló. Tehát én abszolút nem bánnák, hogyha a Meg 3-ban megjelenne mondjuk Cthulhu, vagy legalább Moby Dick. Szóval, ja, amit igazából más nem tudok a filmben mondani, egyesek azt kritizálják a filmben, hogy unalmas, mert hogy nem akar annyira szórakoztató lenni. Az tény, hogy Meg 2, de mégis másról szól, mint maga a Megalodon. Vannak benne cápás jelentek is, ebben nem szólok bele. Csak az, hogy a film első fel az egy teljes más film vezet fel. Én azt is gondolom, hogy eredetileg nem is egy fordatást akar csinálni, csak egy újabb Jason Statham-es filmet, ahol vízilényekkel van együtt, meg egy pár terroristával, ha úgy nézzük, vagy bűnözővel, vagy azokkal kell megküzdeniük, de itt nem erről van szó. De minden, nekem tetszik ez az új irány, és remélem a következő film is valamennyi bátorak lenne, vagy eltérni az eredeti témától, mert a bátorság inkább visszavonom, mert hát tudjuk, ez egy 16 pluszos film, vagy PG-13 ott az USA-ban, és hát az a baj, hogy nincs vér, és így nincsen súly egy csomó halálnak, vagy van is vér, az nagyon kevés, épp hogy valami. Tehát egy igazi szabdalós horror komédiát akarok látni, vagy pedig ilyen túlél horrorfilm, mert ott a víz alatt mélységében, a sötétben a vörös fényen megvilágítva, egy igazi horrorfilmnek a hangulatát hozhatja, vagy hozza úgy nagyjából, hogy azt akarja elérni, amit én elismerek, tisztelek, és hát másik baj a film az tényleg a karakterek. Nagyon, de nagyon unalmasak, kétdimenziósak. A Tibor vicces fekete ugyanúgy ott van a segítőkész és nyílt meg okos kínaiak. Statham a nagymenő amerikai, és kb. Ennyi. Tehát olyan nagy jelenfejlődés itt nincsen. Talán azt, hogy a Statham meg a kislány között van egy ilyen kémia, ami kialakul a film alatt, ami miatt annyira nem idegesítő most már a kislány, és kb. Ennyi. Tehát a filmnek nem is tudom, hogy van-e tanulsága, mert az első filmnek talán volt az, hogy vannak olyan dolgok a Földön, amikről azt hiszük, hogy ismerjük, aztán a igazság meg azt, hogy túl keveset tudunk. Tehát hivatalosan a mély óceánoknak, vagy a tengermélységét, meg úgy a
a víznek csak az 5%-át tudjuk, amiben úsznak az állatok, az óceánjaiknak, a víz mélységében lévő dolgoknak csak az 5%-át tudjuk. Ki tudja, mennyi teremtény van ott, életforma és terület, ha úgy nézzük, amik elvesztek, vagy mindvégig ott voltak alattunk, csak nem tudtunk lejutni, mert nem volt meg a technológia. És hogy legyünk nyitottak az ilyen veszélyekre, mert bármi lehet ott lenn. Nos, a második film az... Ezen kívül nem tudom, mit akart bemutatni. Azt, hogy működj egy csapatársaiddal, akármennyire rossz a helyzet is, talán ez, nem vagyok benne biztos. Szóval, ja, kb. Ezt szerintem ez a film az első filmmel, csak eddig az egy jó kis trash film, ahol lehet jól szórakozni. Ez csak egy B-kategóriás akciófilm, ami néha komolyabb, de a végén az meghozza azt, amiért az első filmet szerettük, szóval igazából ennyi. És akkor én ezzel a 2 filmmel elmondtam a kis véleményemet, következő videóban találkozunk, addig is sziasztok!